Most egy picikét elkaptak a Technic modellek, de nemrég összeraktam a 1.8-as méretarányú Aston Martint, az nagyon tetszett. És hát kaptam a Blockbrick World-től egy új készletet, mégpedig egy szintén 1.8-as méretarányú Pagani Utópiát, Rosé Gold színben. Szerintem tök jól áll neki ez a szín, úgyhogy nem bírtam ki, hogy ne ez legyen a következő projektem. Úgyhogy ez lesz a mai bemutatónknak a tárgya. Zoli vagyok, és ez itt az Összeraklak. Tartsatok velem! Mint látjátok, szokás szerint tőlük azért nem eredeti dobozban szoktam kapni a készleteket, egyszer-kétszer azért már előfordul. Itt vannak benne az acsik, belegyömböszölve, láthatjátok, dugig van, és a 2 útmutató. Mielőtt kiönteném az acsikat, azért nézzünk bele az útmutatóba. Egész vastag a 2, van egy A és egy B betűjelű. Útmutatónk az elején, mint láttátok, ott van az utópiánknak a képe, Super Racing felirat. Hát van egy Racing Car modell felirat alatt, amiből az I betű hiányzik. Kicsit érdekes. JJ9210 a termékkódja, és látható, hogy motorizációval ellátható készlet, hogy gyönyörű mondat lett, de külön meg kell vásárolni a Power Function elemeket hozzá. És a hátulján is látunk még egyéb részleteket. Szépen az elejét, hátulját fel lehet hajtani a karosszériának. Természetesen összeköttetésben van a kormány. A kerekekkel fordulnak, úgyhogy gyanúm szerint ez egy statikus készlet lesz. Eddig is statikus készleteket kaptam a Blockbrick World-től, de majd meglátjuk azért, de szerintem nem rejtőzik benne motor. Nézzünk bele az útmutatóba. G-Star készletet, hát szerintem még nem raktam össze. Megbízható régi márka, azt tudom, de kíváncsi vagyok a minőségre. Némi információk a különféle pinek megkülönböztethetőségéről az elemszétszedőhöz. Egy útmutató, méretarányok, piktogramok, mi mit jelent az útmutatóban, mikor kell fordítani, mi jelez matricát, igen, stb. Matricát, nem látok matricaívet, fázisokra osztás, az első könyv 7 fázisból áll majd, egész részletesen szét van ez szedve, és a 165. oldalon 326. lépésig tart, a második füzetke, könyvecske, tényleg szét van osztva, 15 fázisos lesz az építés. Eléggé szét van szedve tényleg, és a 159. oldalon épül fel. Itt már a motorokat mutatja a végén, de egyébként 725. lépéssel fejeződik be. És hát igen, én nagyon-nagyon szeretem azokat az útmutatókat, amik úgy vannak megcsinálva, hogy az előző lépés részek, és pontosabban ameddig már elkészült, az le van szürkítve, pontosabban nem ugye az eredeti színében látható, és csak azok az elemek vannak tényleg kiemelve, amit az adott lépésben be kell helyezni. Szerintem főleg egy Technic készletnél a kritikus, hogy mit hova raksz, ez nagyon nagy segítséget tud jelenteni. Ismerek olyan embert, aki ezt a verziót szinte rühelli, de én kifejezetten csípem. Úgyhogy itt van ez a 2 útmutató. Hát nincs elemszám írva hozzá, de hogyha jól tudom, nem akarok hülyeséget mondani, hogy 3400-3500 darab körül van a készlet, és próbálom kiprinteni a bazika. Biztos lesz jó pár. A kerék az elgurult. Megvan, de hát mit csinálna egy kerék? Ne elgurulna. Itt van a 4 kerekünk. Sejtettem volna, hogy ezek majd szépen ki fognak itt gurulni. Ezekkel az ezüstös krómozott felnikkel, dísztárcsákkal, tök jól néz ki. Hát, én valószínűleg nem fogok számolgatni. Jó sok zacsink van, 15 fázisból épül fel, tehát valószínűleg 15 részre lesz bontva, itt még van külön rész külön csomagolva. És ahogy sejtettem, az azért már most feltűnt, hogy nem látok Power Function elemeket, úgyhogy ez egy statikus készlet lesz, de nem baj, igazából nekem ezzel nem szokott problémám lenni, mert én ugyanúgy szeretem a statikus készleteket is. Hát valószínűleg ez se lesz egy rövid videó, mert ahogy szoktam, a fázisokat külön mindjárt elkezdem bemutatni nektek, és azért itt van
15 fázis. Már ugye az utolsó az már a kész modell lesz lényegében, de azután megnézzük majd azért természetesen a kész utópiánkat is együtt. Hogy hát én eléggé izgatott vagyok, belekezdek az építésbe, és remélem, hogy minden zökkenőmentesen fog majd zajlani, és hála az égnek matricákat nem találtam. Nem menjetek sehová! Egyes zacskó. Itt jobban szét van bontva azért az építés, mint az előző nagy technik autóimnál. Konkrétan, ami elkészült, az a leendő vezetőfülkének az alsó, hátsó, felső váza, legalábbis egy része, valamint ugye ez az előre nyúló rész, ami az első karosszériáig fog majd menni, valamint itt hátul majd a motorhoz vezető kis szekció, és itt már ez a kis mechanika is helyet kapott, amit lehet forgatgatni. Hát, amit előzetesen így a minőségről elmondanék, hogy jó minőség, legalább olyan, mint a guli, de talán egy picit még a gulinál is szorosabban pattannak a pinek, pedig ott is néha elég szoros, úgyhogy remélem, hogy nem fognak azért túlzásokba esni a pinekkel, mert néha azért kell dolgozni vele, hogy belemenjen a helyébe. Úgyhogy ez még egyelőre annyira nem izgalmas, de majd alakul ez szépen. Ugye itt már láthatjuk, hogy ez lesz majd az autónak a színe, ez a, hát nem is tudom, iPhone-nál mi volt, a rozé volt, szerintem ahhoz hasonlít legjobban. Kettes zacskó, hát picit azért már hosszabb a szépség. Ez a szekció maradt a régiben, az igazi érdekesség itt van hátul, ahol felkerült a V12-es motorunk. Hát a dugattyúknak a megoldása az hasonló sok technik készletéhez, de itt a teteje az egy kicsit egyedibre sikerült, és természetesen majd az autó mozgatásával a dugattyúk is mozogni fognak szépen a hengerekben. És még ide az alsó részre kellett megépíteni a váltót, jó néhány fogaskerékkel ellátva, de azért nincs úgy túlzásba víve, mint például a BMW esetében volt. És akkor, hogyha megfordítom így egy kicsit, itt van ez a rész, amivel lehet szépen mozgatni, előre, hátra váltani. Valószínűleg ugye ez majd rá fog csatlakozni valamihez. Egyébként ez is tök jól, szépen, ahogy látjátok, zökkenőmentesen működik, csak néha-néha akad meg egy picikét. Úgyhogy ez volt a kettes szekció. Itt ez még egy picikét fityeg, majd hátulról becsatlakozik a további rész, de hogyha jól láttam, akkor a következő fázis majd a hátsó felfüggesztés lesz, valamint kapunk némi oldalsó panelezést. Ármazzacsi, elkészült a hátsó felfüggesztés, valamint oldalra ilyen rögzítő részek, karosszéria, elemek, egész jó a rugózása, egyébként elég kemény, sok abszorbereket kell itt használni a modellnél, rá kellett csatlakoztatni már a tengelyre, úgyhogy ha mozgatjuk itt szépen, csak ugye kicsit nehezebb megfogni a tengelyt, akkor természetesen forognak már itt a kerékrészek, valamint bent is forog végig, csak nehezebben látszik. Ha állítok a váltón, akkor lehet, hogy többet fogok elérni vele, de igen, most jóval könnyebb. Tehát ott is forog végig bent, szépen, de hát arról inkább nem regélek, hogy ennek a felfüggesztés résznek a rácsatlakoztatása itt a motorblokk alatt részhez, hát enyhén szólva se volt zökkenőmentes. Annyi ponton kellett összepattintani, és közben még ezt a picike kis fekete fogaskereket is oda kellett tartani, hogy majd belecsúszson egy tengelynek a vége, különben szépen belehullott a lyukba, úgyhogy itt nyugodt lélekkel lehetett volna legalább 4 kezem. Megszenvedtem vele, de bent van a helyén, jól néz ki, stabil, masszív, úgyhogy remélem, hogy majd megfelelően is fog majd működni, forognak majd rendesen azok a kerekek. Ezen túl vagyunk, remélem az első egy fokkal egyszerűbb lesz majd. 4-es zacsi, hát ez az a fázis, amiben ránézésre annyira sok dolog nem történt. Itt a Paganinknak a hátsó részén kellett még különféle
részeket megépíteni, még egy-két fogaskerekes mechanika bekerült ide, alulra 2 kis ilyen kardántengely. Fú, viszont itt volt egy-kettő olyan csatlakozási pont, hogy a haja még ne állt, mire sikerült összedugnom, valamint itt elől a vezetőfülke előtti rész kezd majd kialakulni. Ez azért egy fokkal tűrhető volt, bár itt is van egy-két érdekes megoldás, de ez a hátsó rész, ez a hátsó kis szekció, hát ez egy-két helyen azért tényleg megizzasztott. Ötvözacsi elkészült az első felfüggesztés rész, hasonlít a hátsóhoz, de azért vannak közöttük eltérések. Egyébként egy kicsit egyszerűbb volt összerakni, mint a hátsó felfüggesztést. Itt láthattok már egy kis mechanikát kialakulóban, ide lesz majd csatlakoztatva a kormány, és akkor ezzel a résszel lehet majd a kormányt mozgatva forgatni az első 2 kereket, természetesen össze lesznek kapcsolva. Úgyhogy meglepően könnyű volt ezt a részt összerakni, ahhoz képest, amennyit szenvedtem néhol a közepével meg a hátuljával. Egyébként tök jó, masszív az egész, működnek szépen a mechanikák, mozognak szépen a fogaskerekek, és ennek is egészen jó a rugózása. Igazából majdnem ugyanolyan, mint a hátsónak, nincs vele probléma. 6-os zacsiból az Utópiának az orr részét kellett tovább építeni. Lényegében elől az első, csomagtér, szervezőtér, igazából ami az orr karosszér rész alatt van, annak egy szekciója épült meg, benne, gondolom ezek a hűtésszolgáló ventilátorok lennének, itt ez egy picike-picikét akad, ez sokkal egyszerűbben forog, már itt az első lökhárító kezd kiépülni, és még ami fontos rész belekerült, az egy kormány, ez egy jó nagy kormány, amin van egy printelt elem, sport felirattal, az tök jó, hogy printelt, egy hatalmas szürke kormány, és hát természetesen, ahogy annak kell lennie, összeköttetésben van a kerekekkel. Egyébként egészen jó a mozgástere, nem olyan szűk, úgyhogy tök jól működik ez a rész is. Hát ez a csík. Konkrétan most járok körülbelül az építés felénél, mert most végeztem az első füzetkével. Tovább kellett építeni az elejét, az Utópiának most már körben kiépült az első légterelő rész, valamint a lökhárító orr is. Ezek pedig valószínűleg a hűtőrácsok lennének, amik ugye ezek a rácsos tájlokkal vannak megoldva. Az elején ennyit kellett egyébként még alakítani, és még a hátulját kellett elkezdeni finomítani, megcsinálni. Látjátok, hogy ez a rész is alakul. Itt is printelve van a sport felirat, úgy látszik, hogy printelt elemeket kapunk végig benne. Ki kellett építeni, itt is 2 részt, 2 oldalt, aminek köszönhetően végig összeköttetésbe került az elejével már a kézletnek. Itt van ez a tengerrész, mindkét oldalon végigfut, és így valószínűleg az összkerék meghajtás már tök jól fog majd működni. Kicsit zavaró egyébként ez a sok kék pin, de hát ha nem fog majd túlzottan látszani, és még egy kicsit megfordítom. Itt is van 2 printelt elem, a hátsó részről se spórolták le, ezek valószínűleg féklámpák lennének, vagy legalábbis valami hasonló. Úgyhogy a fele megvan. A 8-as, 9-es zacsit azt összevontam, ugyanis konkrétan a 8-as zacsiból csak a 2 ülést kellett összerakni, van, mint oldalra ezt a merevítő keretrészt. Az ülések egyébként jól néznek ki, nincsenek túl csicsázva, és egy tök jó mechanikájuk is van, ugyanis úgy vannak megcsinálva, hogy előre-hátra mozgatható. Ilyennel még technikautónál nem találkoztam. Tehát lehet állítani, hogy milyen közel legyen a műszerfalhoz az ülés. Egyébként természetesen mindkettő ülésnél működik. Utána a 9-es zacskónál pedig el kellett kezdeni felépíteni ezeket az első karosszéria fedő részeket, kis csövecskékkel, egyéb elemekkel. Itt van egy tekerentyű, ami jelenleg még nem kapcsolódik semmihez, és nagyon tetszik, nem tudom mennyire fog látszódni, bekerültek a műszerfal elemek, megmutatom majd a másik oldalról is, és ezek mind printelt elemek. Szintén kis egyesével vannak ezekre a kis kör alkatrészekre ráprintelve a különféle visszajelző eszközök, valamint gombok. Ez az egyik oldal, és így néz ki a másik oldal. Tök jó,
fordulatszám, sebességmérés, kis visszajelző panel, ott középen pedig van a klíma, ABS, és még egyéb dolgok. Világítás, kapcsoló, úgyhogy tök jó, hogy sok kis részlet printelve bekerült oda középre, talán így egy fokkal jobban látszódik. Úgyhogy lényegében ennyit kellett csinálni, valamint ide felkerült már egy kis picike rész, most nem tudom, hogy ez az ajtónyitó mechanikának lesz-e majd a része, de valószínűleg innen fogjuk majd most folytatni a 10-es zacsival. 10-es zacsi el kellett készíteni az Utópiának a tetejét, bekerült 2 ilyen opálosabb, tejüvegszerű ívelt elem is tetőre, valamint 2 oldalra ugyanaz a, hát nem tudom, én továbbra is Rosé Goldnak hívom, színű elem a szélére. Itt is egy kis keret, rögzítő rész. Itt még továbbra is fityeg egy-egy hózelem, valamint itt be kellett rögzíteni egyet-egyet. Ezeket egyébként itt is méretre kellett vágni. Hát nem az ajtónyitó mechanizmushoz tartozik, hanem csak rögzítő elem. Ugye itt a pilótafülkének az egyik vászszerkezet része lett ide csatlakoztatva, az volt egy picit macerásabb elhelyezésileg, és itt már kezd kialakulni az oldala az autónak. Egyébként egész komplex megoldás, tehát én ilyen kialakítás technika autónál még nem láttam. Itt tök jól meg van oldva, picike technik pinekkel, hogy eltartják az elemeket, és így kapunk egy kis görbületet benne, és akkor itt próbálja az áramvonalasságát, az eredeti alakját az autónak visszaadni. És itt van ez a kis mechanizmus, ami ide bele van építve már, látjátok, konkrétan valószínűleg, hát most nem is tudom, most az ajtónyitóhoz fog ez vajon csatlakozni, de itt van ez a rész, ehhez hozzácsatlakoztattam, és szépen mozgatja, most kicsit néha megakad, de mozgatja előre-hátra az ülést is, valószínűleg majd az ajtót is valamiképpen ezt fogja nyitni. Minden esetre érdekes, valószínűleg most ennek a résznek kell majd a folytatásával foglalkozni a másik oldalon, a 11-es fázisban, és remélem, hogy utána már jönnek az ajtók, mert kíváncsi vagyok rájuk. 11-es zacsi, mi történt itt kérem szépen? Hát megkaptuk a másik oldalra is, ezt az oldalsó karosszériaborítást, valamint itt van a 2 ajtó, a 2 visszapillantóval. De ezek az ajtók, ezek még azért picit lifegnek így oldalra. Valószínűleg itt még lesz valamilyen csatlakozási pontjuk. Annyira nem stabilak, nem kifele nyílnak, ugye a Paganinál, hanem itt szépen felfel lehet őket hajtani, és hogy felhajtjuk, ez a mechanika itt ezt lehúzza, és mozgatja egyben az ülést is. Egy picikét. Tehát ez tök jól működik, lényegében ennyi. A másik még annyira nem is akar megállni, néha kicsit visszacsuklik, de meglátjuk, hogy fogja még ezt valami rögzíteni. Ha nem hiszem, bár hogyha nem, akkor ez azért tényleg eléggé lifegős. Hát majd kiderül. Visszapillantók is tök jók, egyébként semmi extra. Kapunk egy kis lekerekített formát lényegében, amiben nincs üveg se. Egyébként tetszik az ajtó, ezen is van egy printelt elem. 12 zacskó szépen elkészült, a Pagani Utópiának az eleje. Aztán még van egy-kettő rész, de szerintem ez ilyen is lesz, ami egy picit lötyögősebb, de összességében tök jól néz ki. Itt is kapunk printelt elemet, ezt a sport feliratot ott. Mindenhol a márkajelzést ezzel helyettesítették. Külön felhívnám a figyelmet ezekre az egyedi elemekre, ezekre az egybe elemekre, amik itt az első fényszórót körbeveszik, valamint ez az átlátszó rész is, ez egyedileg van belevágva, belegyártva ebbe. Én ilyennel még nem találkoztam. Tök jól néz ki egyébként itt is az orr része, ha bár picit néhol álligatni kell az elemeket, valamint azért szerencsétlen felfüggesztésnél fogom, mert itt nem tudnám egyszerűen megemelni, mert mint mondtam, azért picit instabilabb. Egyébként ezt a részt, ezt fel lehet emelni, be lehet nézni alá, de itt elől jó, hogyha tartjátok közben, mert képes leugrani. Tehát ezt így föl lehet emelni, és be lehet látni, látszanak a hűtőventilátorok, valamint ugye ami a
csomagtér lenne, csak itt arról a 2 technik pinről, ami tartja, hajlamos akkor leugrani, és vissza kell igazgatni picit. Elkészült az utópia, hát egy egész szép, masszív jószág lett, meg kell hagyni. Vannak kisebb negatívumai, de összességében azért én nagyon elégedett vagyok vele. Az összerakás fázisait majdnem láthattátok végig, egyedül itt a hátsó szekció nem került bele, úgy gondoltam, mivel azt egyben kellett összerakni és még 1-2 elemet felhelyezni, ezért azt már külön nem mutatom meg, de konkrétan a hátsó motorháztető rész készült el még itt egyben, 2 oldalán rácsatlakozik itt a kerekek fölött, valamint ugye konkrétan itt a motor feletti rész még ez a szekció, és akkor ezt így egyben szépen fel lehet nyitni, azt mindjárt megmutatom, valamint még ide a hátuljára kellett különféle karosszéria elemeket felhelyezni, ez is egyébként tök jól néz ki szerintem. Egyébként, ha megnézzük mellette a valós utópiát, akkor a vonalait, az áramvonalasságát, a kisebb feature-öket, a karosszériának az alakját, azt nagyon jól hozza, úgyhogy ezt tök jól visszaadták nekem, tényleg nagyon tetszenek ezek az egyedi elemek, az első fényszórónál, az utópiánál, itt a tetején, a vezetőfülke rész fölött van 2 szintén, most azt nem tudom, hogy üveg lenne, de valószínűleg üvegrész, itt ezekkel az átlátszó elemekkel van megoldva, a valós Paganinál is üresek ezek a részek itt. Azt nem tudom, hogy látszik-e kívülről a motor, vagy még van egy borítás rajta, de itt látszik. És hogyha toljuk, egyébként szépen mozog. Néha van egy kisebb kattanás, de egyébként tök jól megy. Akkor szépen mozognak gurulás közben. Dugatjuk a hengerekben, ugye a V12-es motorban. A rugózása felfüggesztéseknek tök jó. Azért jócskán fent van az a karosszéria. Viszont rájöttem az útmutató alapján, megsúgta, hogy mire való ez a kis fogaskerék itt. Ugyanis a fogaskerékkel lehet a karosszériának a magasságát állítani. Így emelni, és pontosabban a felfüggesztésnek, és hogyha tekerem, akkor szépen leereszkedik alacsonyra. Lehet, hogy a videóban annyira nem látszik, de így, ha tekerem, akkor szépen emelkedik a felfüggesztés, majd szépen vissza. Milyen feature van még benne? Az ajtók, az ugye nem sirályszárnyas ajtók, ugye akkor itt lenne a merevítés, de itt oldalt van, ezért ez egy konvencionálisabb, oldalra felfele nyíló ajtó, és úgy megcsinálva, hogy itt van ez az elem, amin van ez a kis gömb alakú rész, és hogyha ezt lenyomjuk, mindkét oldalt ott van, ha ezt lenyomjuk, akkor emelkedik fel szépen a helyéről az ajtó, majd jó esetben meg is áll, vagy ha nem, akkor visszaesik. Ezt egy kicsit közeli felvétel úgyis megmutatom, és hogyha ezt így szépen felemeljük, hogy icipicit az ülések is mozognak. Egyébként az ajtókkal kapcsolatosan van egy kicsit negatív meglátásom, ugyanis nagyon lötyögnek. Látjátok, ez mindkét oldalon így van. Tényleg tök lötyögős lett, nem tudom, hogy miért. Ezek annyira azért nem rögzülnek. Néha nem is sikerül egyébként megoldani az emelkedést, vagy a visszaesést rendesen, főleg a jobb oldalinál. Nagyon nem mindegy, látjátok, hogy milyen irányba, ívbe nyomjuk le ezt a kis pöcköt. Nem mindig akar éppenséggel felemelkedni. Ami még nagyon laza rész, az itt az első fedő résznek, hát nem motorháztetőnek, mert nincs motor. Egyébként minek mondják ezt azoknál az autóknál, ahol nincs itt motor? Csomagtér, mert ha jól tudom, csomagtérként is funkcionál, de ugye itt vannak a különféle hűtőberendezések, alkatrészek, na mindegy. Tehát ez a 2 oldalsó szekció is egészen lötyögős, és ugye, mint mondtam, ezt fel lehet nyitni, ezt az első részt, de csak úgy, hogyha közben tartod az elejét, igazából be lehet nézni alá, de itt elég könnyen szétcsúsznak a pinek. És, mint mondtam, hátul is fel lehet emelni ezt a részt, és akkor itt van egy merevítő szerkezet benne, ami megtartja, ennyire lehet felemelni, és akkor alá lehet nézni. Így is látszik a motor, valamint a hátsó felfüggesztés, hopp, hozzáértem, és vissza is hullott, de a motor egyébként itt szépen megtekinthető fentről is. Úgyhogy egyébként egy tök jó masszív modell, az aljánál, hogyha megfogjátok, akkor nem fog lehullani róla semmi, ezt garantálom, de így néz ki előről.
így néz ki hátulról. Hát az alját teljesen nem tudom megmutatni, fejjel lefelé nem tudom fordítani, ugyanis az ajtóknak az instabilitása miatt, ha fejjel lefelé fordítom, akkor konkrétan ezek így szépen leesnek. És hát azzal inkább nem kísérletezek. Az elemek tök jó minőségűek, és ha már a feleségem, amikor ránézett, akkor azt mondta, hogy hát elég csúnya egyhangú a színe, de hát most a valós Paganink is hasonló színű, tehát most mit tudunk tenni. Nekem ami külön nagyon tetszik, az a vezetőfülke, az ülések, és egyébként egész jó a mozgástere a kerekeknek is, tehát hogyha forgatom, akkor a kormány, az jó, hát nem tesz meg egy egész fordulatot, majdnem egy fél fordulatot megtesz, de szépen mozog a kormány. Ugye össze van kapcsolva, tehát lényegében összkerék meghajtásos az egész. És tényleg tök jól megy. Mivel nem licenszelt autó, ezért a matricákon szinte mindenhol a sport felirat szerepel, vagy szimplán a power, de inkább ez legyen, mint hogy valami kamu brand nevet nyomtatnak rá, mert én ezt kevésbé szeretem. Tényleg még egyébként a visszapillantó is visszaadja az Utópiának a formáját. Úgyhogy ezektől a lötyögősebb részektől, hát összességében az ajtótól eltekintve, nekem nagyon-nagyon tetszik ez a készlet, meg hát még ugye jó lenne, hogyha stabilabban fel lehetne nyitni ezt az első részt, de hát sok minden nincs alatta. Az útmutató az szinte hibátlan volt, én nem is emlékszem, hogy lett volna benne hiba. Hát az első 1-2-3 fázisban, mint hogyha szorosabbak lettek volna a pinek, utána már sokkal könnyebben egymásba csúsztak. Ott volt néhány érdekesebb megoldás, utána már jóval könnyebben ment az építés. Még ez a bordó rész, ami itt van, elől, ez még egyébként azért csak ellensúlyozza az egésznek ezt a, hát én csak azt mondom, hogy a rosé gold színét, de nem tudom mi a hivatalos színe. Úgyhogy, hát én összességében tökre elégedett vagyok a készlettel, nekem tetszik. A hátulja is tetszik, az eleje is tetszik, a közepe is, belseje is, hát egyébként még az alja is, de az masszívan egybe van, azt külön nem mutogatom. Egyébként a kerekek is nagyon jól néznek ki, szerintem. Hát, mint általában szokott lenni, azokat egy picit macerásra volt felpattintani. Úgyhogy írjátok már meg kommentben, hogy nektek hogy tetszik ez a készlet. Iratkozzatok fel a csatornára, hogyha tetszett a bemutató, dobjatok egy lájkot, és hamarosan érkezem a következő bemutatóval, amiben nem leszek egyedül. Igen, lesz egy állandó partnerem, és azt a bemutatót már vele közösen csináltam. Köszönöm még egyszer a Block Brickworldnek a készletet, és hogyha jól tudom, egy újabb Technic Monstrum, majdnem 80 centis, már úton van szintén hozzám tőlük. Vagy mire ez a videó felkerül, lehet már meg is érkezett. Na de mindenki vigyázzon magára, köszönöm a figyelmet, sziasztok!